Üdvözlök mindenkit! Ez itt a Digit Podcast. Személyi László vagyok, a Future-nál vezető partnere, és társam a Krimiben Szekér Zoltán, az OD&IT és a Sailing Hangar alapító ügyvezetője. Sziasztok, jó napot kívánok! A Digit Podcast célja, hogy akit nem elégítenek ki a felszínes cikkek és a hangzatos jelszavak, az közelebb kerülhessen a digitalizáció és az informatika mai meghatározó trendjeihez. Mi itt a mélyére fogunk ásni a dolgoknak. A mai témánk az OT rendszerek világa. A rövidítés feloldása, mint a vendégünktől megtanultam, az Operational Technologies, és az üzemek, gyárak működését biztosító informatikai eszközöket értjük alatta. És noha itt a Digit Podcastban nem vagyunk teljesen szüzek a témában, hiszen szóba került már néhányszor, azért a ránk jellemző módon még nem ástunk ennek a mélyére. Ezt fogjuk most pótolni. Örömmel üdvözlöm körünkben Réti Zoltánt, a Fortinet hálózati mérnökét, aki 3 évtizedes IT tapasztalattal érkezett hozzánk, Isten hozott a stúdióban. Köszöntöm a hallgatókat én is. Köszönjük, hogy eljöttél. Zoltán, úgy tudom, hogy hallgattál már bennünket, igaz? Melyik vendégre vagy témára emlékszel szívesen? 3 meghallgattam egész konkrétan, a Horváth Ricsi barátomét, aki a tárolórendszerekről beszélt, Gazdag Ferit, akit viszonylag régóta ismerek különböző területeken, ugye ő mindenhol dolgozott nagyjából, illetve hát a Kis Zoltánt a Fortinet-től szakmai ártalomból, őt azért meghallgattam. Valószínűleg észrevetted, hogy szeretjük a bővített mondatokat, tehát nyugodtan tudunk itt szakmázni. Jó, remélem lesz rá alkalom, mert ugye, ahogy említetted, 3 évtizedes tapasztalat, azért elég sok mindent láttam, meg tapasztaltam, meg átéltem, túléltem. Van olyan kedvenc sztorid, amit megosztanál velünk? Nagyon sok van, tehát ebbe belemegyünk, akkor azért lesz elég sok sztorim. Szuper. Akkor kezdtem az egész informatikát, amíg a TCP/IP és internet még nem létezett, tehát amiről beszéltünk, az ilyen DECnet, Novell, IPX, nem tudom, emlékeztek-e ilyen technológiákra? Én még igen. Még én is, de inkább a márkára, mint a technológiára. Coax Ethernet, tehát akkor még nem volt TCP. Terminátor dugókkal, 50 ohmos. 50 ohmos lezárókkal és T-dugókkal. Ha valakinek ez a hang még mond valamit, hogy nyilván ez egy modemes internet. Ez nagyon rossz. Ezt be fogjuk játszani, Laci, inkább. Szuper. Próbáltam visszaemlékezni, 20 éve hallottam utoljára. Akkor elmondanám, hogy én össze tudtam fütyülni egy modemmel 1200 bóddal. De tényleg. Persze adatot nem tudtam küldeni, de azt mondta, hogy connected 1200 baud. Wow. Nagyon sokat hallottam ilyet. Az én időmben még nem volt ilyen, tehát az levelezés az valami ELA nevű valamilyen X25-ös vonalakon ment, tehát az analóg rész technológián. Elképesztő időszak volt ez, tehát azért azt szeretném így gyorsan hozzátenni, hogy az a korszak, amiről beszélünk, az ilyen 2000 környékén, amikor még nem volt úgy internet, hanem ilyen WAP szolgáltatásokat próbáltunk meg összehozni, és még a banknak az adatszolgáltatása a bankfiókok között is 14.4-es modemeken összefütyülve különböző CIP csomagokban érkezett meg, és volt egy külön adathordozó számítógépek voltak, amik a bank fiókok közötti adatkommunikációt vezetékes vonalon tették meg, és már akkor is ott volt ez az IT biztonsághoz tartozó kis kiegészítő berendezés, hogy innen indulni, és innen hogy jutottunk el a mostani OT technológiáig. Igen, onnan ide, az egy hosszú út volt. Az OT technológia, amit említett, hogy a informatikai berendezéseket, vagy a gyártó területnek az informatikai eszközeit jelenti, nem csak azokat. Tehát ugye, amikor OT-ról beszélünk, akkor a fizikai berendezésekhez közeli, vagy a fizikai berendezéseket is azt értjük, ezek érzékelők, turbina működtetők, és minden hasonló ilyen végberendezés. De ami nagy része még ma is analóg működik, vagy egy jelentős része ma is analóg módon működik, és nem digitálisan. Tehát amikor így a TCP/IP-t próbáljuk oda letolni, akkor ott azért van egy kis, nem is azt mondom, hogy ellenállás, csak egy érdekütközés, hogy ott a real-time operációs rendszerek, a real-time működés, ami egy valós idejű működés, ami a legfontosabb, és ezek nem biztos, hogy a
TCP/IP-be be vannak építve. Ez egy teljesen másra készült, hogy alakult ki, hogy az minden mást lenyomott. Ez megint egy külön történet, de a lényege az, hogy az OT-ban teljesen másról beszélünk. De amikor az informatikáról beszélünk, hogy mi a legfontosabb, a sértetlenség, bizalmasság, rendelkezésre állás, az OT-ban ez fordított. Tehát ott a safety, tehát a megbízó, vagy a biztonságosság, vagy a biztonság a legelső, talán a rendelkezésre állás, működés, és utána jön a sértetlenség. Bizalmasság. Ugye az egy gyártó cégnél, azt egy picit így kiegészítve el szoktam mondani mindig a kedves hallgatóknak, hogy egy gyártó cég azért nem úgy működik, hogy mindig a legmodernebb berendezések vannak ott, hanem általában még az 1967-es Koda vágógép is, mint funkcionálisan működő gép, ki van egészítve egy XP-s Pentium 133-assal, mert ahhoz még megvan az a gyártói szoftver, amit annak idején 2000 előtt gyártottak, és még az tökéletesen működik, de ugyanakkor ennek az összekötését meg most már real-time szeretnék nézni, és a gyártáshoz kapcsolódó adatokat is real-time szeretnék nézni. Ilyen helyzetekkel találkoztok-e, amikor egy elképesztő, kicsit régebbi technológiát próbáltok meg modernizálni az új technológiával, ezzel az OT világban, ugye, nyilván, tehát, hogy most ide vonatkozó kérdést szeretnék föltenni. Mindenképpen. Annyit pontosítunk, hogy azért a 60-as évekbeli már nem, de ez tényleg az OT-ban 20-30 évre készülnek ezek a berendezések, és valamilyen módon össze kell kötni. Általában valamilyen interfészt építenek hozzá, vagy eleve volt is hozzá valami interfész, amivel a minőségirányítási vagy vezetői rendszerekbe be lehetett ezt kötni. Hogy aztán ez TCP/IP alapú vagy sem, azért nem annyira régiek, hogy akkor már a kezelő vagy megjelenítő felette IP alapú volt, vagy PC-s, de ez valóban igaz, amit mondasz, hogy régi oprendszerek, tehát Windows XP vagy valami hasonló, de az már a megjelenítő, tehát ami a működteti, az mindig valamilyen BSD alapú real-time. Mi az a BSD? Mert hogy most kifejezetten azért is örülök ennek a témának, hogy tágítsuk a komfortzónáját a hallgatóságnak, tehát itt elő fognak kerülni a gyártás technológiáknak olyan rövidítései, amikkel van, aki soha nem találkozott. Segítsünk neki megérteni. A BSD, ez a Berkeley System, a D betű talán development, de ebben nem vagyok teljesen biztos. Tehát ez egy amerikai cucc. Ez egy amerikai cucc, ez a Linuxnak az alapja, nem a Linuxnak, bocsánat, a Unixnak az alapja. Tehát amikor azt mondják bizonyos informatikusok, hogy szinte mindenhol Linux van ezekben a környezetekben, ez azért nem teljesen igaz, tehát valamilyen BSD alapú Unix-like operációs rendszer működteti az OT-t, és ezek között nagyon sok a valódi real-time operációs rendszer, VxWorks és társai, amiről szerintem nagyon kevesen hallottak, de például valamelyik marsjárót az üzemeltette, ezt mindig kiemelik. Ez az, amelyik lerobbant? Vagy? Nem, ez jóval korábbi, és nem ettől robbant le. Tehát azért ott is vannak különböző fizikai ráhatások. De nyugodtan egyébként, tehát ezt így... Na, de ez egy jó átkötés, mert hogy tehát arra is rá akartam menni, hogy azért elég vegyes a kép ezeknél a gyáraknál, akár csak itt ország a határainkon belül is. Tehát, hogy vannak ezek a gyárak, ahol a Skoda vágógép 50-60 éve működik, de vannak közben olyanok, ahol meg kollaboratív robotokkal vagy szenzorokkal együtt felszerelt gépekkel kell az embernek párhuzamosan munkát végezni, ezt szokták ilyen kobot környezetnek hívni. Na most nektek, mint olyan informatikusnak, olyan IT mérnöknek, akinek feladata ezeknek a gépeknek az információbiztonság, meg IT-biztonsági dolgaival foglalkozni, minden ilyen környezetben helyet kell tudni állni? Tehát, hogy egyik nap elmész ebbe a high-techbe, a másik nap elmész a ős régibe, és mindenhol tudnod kell alkotni? Az IT-nak, vagy az IT-biztonságnak mindenhol tudni kell alkotni. Személy szerint nekem azért nem, szerencsére. Tehát én az IT oldalról közelítem ezt meg, és IT oldalról érkezem. Tehát egy bizonyos szint alá nem kell, hogy menjek. Tehát beszéltünk ilyen Purdue level 0-tól 3-ig, meg 5-ig. Tehát a legalsó szintre, a fizikai szintre nekünk nem kell, meg nem is szabad, meg nem is engedélyezett oda belenyúlni. Tehát pont azok a rétegek, azok, amiket a gyártó szállít, a gyártó üzemelteti, gyártó menedzseli, nagy ritkán frissíti, de inkább nem frissíti, tehát amíg az működik, addig nem nyúlnak hozzá, ha csak valami olyan... Ez nem olyan, mint a Tesla. Nem olyan, mint a Tesla, meg nem olyan, mint a számítógépünk, vagy az én Mac-em, amire hetente jelennek meg frissítések, és illik felrakni, mert biztonsági patchek vannak. Ezekre nem érkeznek biztonsági patchek, és nem is teszik fel őket.
jelentős részüket gyártóüzemelteti valahogy távolról, valamilyen vonalon, amihez ő adja a IT biztonsági berendezést, tehát VPN-t a gyárba, és akkor azon keresztül menedzseli. Tehát ezt a részét azért nem. Viszont ez illeszkedni kell, mint hogy említettétek, a vezető irányító rendszerek, meg a megrendelő és egy csomó minden, tehát ahol a gyártás, megrendelés, vagy a pontos típusokat, mennyiségeket megadják, annak viszont ez illeszkednie kell. Az már egy informatikai rész, és akkor azt is tudni kell szegmentálni. Az OT-ban van több ilyen nagyon fontos rész, az egyik a szegmentáció, hogy melyik részét, vagy a különböző részeit el kell tudni szeparálni egymástól, különböző biztonsági rendszerekkel, mint tűzfal, meg behatolásvédelem, meg ezek nagyon fontos dolgok, mert hogy ugye kicsit sem mindegy, hogy az éppen aktuális készülő mondjuk vonat táblalemezéből csinálnak mondjuk egy repülőgépet. Tehát, hogy azért itt ezt eléggé konkrétan le lehet állítani egy teljes gyárat ezzel, hogyha megtámadják ezeket a típusú rendszereket. Ugye üzembiztonság szempontjából rá akarok térni most egy kicsit erre a szabályozási környezetre is, hogy most egyre többször, majdnem minden héten van egy NIS2 konferencia. Mennyire érinti ezt, vagy ez ebből a szempontból az OT-t, milyen típusú szabályozások, tehát mondjuk ISO 27000 vonatkozik úgy állgemeinen arra, hogy informatika, most kisarkítom nyilván több minden, tehát hogy most ne kövezzenek meg a kedves hallgatók, hogy nem sorolom fel az összeset, de maradjunk az ISO 27000-nél. Ebből a szempontból most, ebben a NIS2-es dorás időszakban nektek milyen típusú átnézésetek, milyen típusú dolgotok van ezekkel a berendezésekkel? Van-e? Akkor először beszéljünk erről a NIS2-ről, hogy ez pontosan mit is takar. Tehát ez az EU-s nem ajánlás, EU-s irányelv, 2002/2555-ös EU-s irányelv, amit majd át kell ültetni minden országnak, vagy minden EU-s országnak a saját jogkörnyezetébe. Ez most folyamatban van, ez a NIS egyébként a Networking Information Security-t jelenti, ha teljesen jól tudom, vagy valami hasonlót, és ez egy IT biztonsági előírás, aminek meg kell felelni a különböző cégeknek, erre is vannak meghatározások, hogy milyen cégnek, nagyjából Magyarországon 2600 cég fog ebbe belekerülni, különböző gyártók, illetve vannak minősítések, hogy kockázatos, vagy kiemelten kockázatos tevékenység. Erre sokan azt mondják, hogy minden gyártó, azért nem teljesen igaz, tehát ruházati gyártó, meg játékgyártó nem lesz ennek a lefedettségében, vagy őrájuk nem fog vonatkozni ez a előírás. De egy videójátékgyártóra már vonatkozhat. Például futárszolgálatok, vagy postai szolgálatok, vagy ivóvízellátás és hasonlók. És a csavar ebben az, hogyha valaki ebbe beleesik, mert olyat gyárt, akkor az ő beszállítójára is előírhatja, hogy arra a részre, amit beszállít, arra is vonatkozzon ez. Tehát lehet, hogy ő nem gyárt olyat, meg nem esne bele, de mégis akinek beszállít, ő azt mondja, hogy ennek meg kell felelnie. Hogy mit is jelent ez igazából? Ki kell jelölni IT biztonságért felelős személyt, aki egy személyben felelős a magáért a biztonságért, illetve a különböző előírások betartásáért. Ezek a kockázatelemzés, disaster recovery, tehát visszaállítás, hogyha megsérült. A kockázatkezelési szabályzatok is itt nagyon fontos egy picit, hogy megemlítsük ebből a szempontból a HRP-t is. Ugye itt a korábbi vendégünk a Horváth Richárd, illetve a Tekero, akik ugye különböző környezetekben mentésekkel foglalkoztak. Tehát ugye itt a kockázatkezeléshez tartozó mentési tervek is benne vannak. Köszönöm szépen. Igen, mentési és visszaállítási tervek. Van egy riportolási kötelezettség, tehát minden olyan incidenst jelezni kell, ami nagy vagyoni hátrányt vagy kockázatot jelent, vagy jelenthet, bár nem történt meg, hogyha jelenthetett volna, akkor is riportolni kell, hogyha valami személyi, tehát jogi vagy természetes szemét érhet kár, akár fizikai, akár anyagi, azokat is riportolni kell. Ez ugye hozzátartozik, hogy akkor logolni is kell, tehát naplózni kell minden ilyen eseményt, ami történik a hálózaton. Ez megint jön egy naplókezelési feladat, illetve ennek a tárolása is megjelenik mögötte. Így van. Hát azért dobtam be nagyjából ezt a kérdéskört, mert hogy az OT-hez tartozó szabályozási környezet azért ebben a kockázatkezelésben meg fog jelenni, mint kockázat. Üzletfolytonosságnak hívják. Igen. Mert hogyha ott megállunk, akkor a gyártás is megáll, és ennek a visszaállítási ideje az azért beláthatatlan problémákat bír okozni, hogyha ez nem jól működik.
Az az érdekes kérdés merült fel ezen a ponton bennem, hogy akkor az idén, meg úgy általában is ez egy szabályozott világ, tehát hogy Magyarország tagja az Európai Uniónak, ezt nagyon sok helyen látjuk, hogy sok szabály vonatkozik ránk, ha gyártunk. A kérdésem, hogy neked, mint információ, meg IT-biztonsági mérnöknek, meg a cégnek, akinek dolgozol, ki valójában a megrendelőd? Az ügyvezető, aki az üzletmenetért felel, meg az üzletért felel, vagy egy jogi igazgató, vagy egyéb olyan igazgató, aki meg egyfajta megfelelési kényszer alatt van, de nem ő felel azért, hogy egyébként profitot termeljen a cég. Ezt most nézhetem két oldalról is. Egyrészt én, mint HRP, ugye mi disztribútorok vagyunk, és a különböző viszonteladóknak, vagy telepítő integrátor cégeknek adunk el eszközöket, megoldásokat. Tehát közvetlenül nem, vagy nagyon ritkán kerülünk tűz közelbe. Ez az egyik. Ami viszont a megrendelő oldalról pedig ugye pont az a NIS2 irányelv fogja előírni azt, hogy legyen egy kijelölt felelős személye, és nyilván akkor ő lesz a megrendelője ennek, vagy közvetlenül, vagy közvetve, de ő az, aki ezért felel, és ő az, aki az egészet fölülről megrendeli. Hogy aztán az integrátor céghez kijut el, valószínűleg mérnökök is, de hogy a végén ott van ez a... Akkor ez egy jó nagy konfliktus forrás a szobában, hogy van egy ügyvezető, aki az üzletért, a profitért és a piacért felel, és van mellette valaki, aki meg megrendel olyan technológiákat, amik rohadrágák, adott esetben lassítják a termelést, adott esetben a bevezetés idejére meg kell állítani valamit. Ebben gondolkozunk közösen, tehát hogy az OD&IT, 20 éves a saját cégem, kiberbiztonsággal foglalkozunk, de hogy most ezt muszáj valahogy egy picit kontextusba hozni, hogy ez hogy szokott történni, mert IBF szolgáltatásunk van. De ez most nem mi az az IBF? Igen, tehát az a IT biztonsági felelős, aki egyébként pont erre hivatott, hogy ő látja azokat a logokat, amik érkeznek a rendszerben, tudja tartani a kapcsolatot magával az IT-val, hogy milyen típusú fejlesztések, illetve tudja az üzlettel is egy picit tartani a kapcsolatot, hogy milyen típusú büdzsé, a milyen típusú megfeleléseknek a kockázat elemzésből tud megvalósulni időben. És azt gondolom, hogy ez amit minden adásban elmondunk, hogy cisó-misó, fifó-lifó. Persze ez a vicc kategória. Tehát amit minden adásban elmondunk, ebből a szempontból, hogyha megközelítjük, hogy egy elképesztően fontos közvetítő, ilyen 3CPO szerepet játszik maga az IBF, hiszen egy picit kell értenie az üzlethez, és kell értenie az IT-hoz, és a kiberbiztonsághoz is. És ebben fognak tudni megvalósulni, hogy a mérnökkel beszéljen az IT oldalon, a pénzügyes a pénzügyi szempontból megközelítve, de a kockázatokat tisztálása nem feltétlenül az IT-tól, mert most nem bántani akarom az IT-t, de nem közgazdászok az IT-sok, ugye? Tehát, hogy vegyünk egy tűzfal példát, ugye, hogy tűzfalból melyiket fogja kinézni az IT is, nyilván a legjobbat. Ugye csillagrombolós tűzfalat fogjuk megkapni a gyárban, de lehet, hogy skálázásban azért jó lenne tudni, hogy ez moduláris felépítésű, mint a Tesla, hogy most megveszek egy Service Pack 2-es verziót, és 17 hangszóróval fogom tudni hallgatni a kocsiban a rádiót, vagy pedig nincs rá lehetőség, és le kell cserélnem a teljes autót ahhoz, hogy egyébként a 17 hangszórót, Laci White füle egy autóban ő az autóhoz választ, nem a hangszóróhoz választja az autót, ugye jól mondom? Így van, bár nem Teslát választottam, ezt hozzáteszem, hanem egy Mazdát, egy kisebbet, de a példa lényegileg jó. Na most tök jó, hogy ide eljutottunk, mert igazából azt is meg szerettem volna kérdezni, hogy mik a forró témák nálatok? Mik most a legnagyobb kihívások a ti ügyfeleiteknél, vagy hát ahogy magyaráztad, inkább akkor úgy kéne kérdezzem valószínűleg, hogy a disztribútoraitoknak az ügyfelei. Ügyfeleinél. Ugye ez a NIS2, ez egy jelentős szigorítást jelent az előző, vagy az eddigi szabályozásokhoz képest, tehát sokkal több cégre lesz érvényes, sokkal konkrétabb előírások lesznek, illetve lesz egy audit majd 2025-től indulóan, ahol tényleg vizsgálják ezeket a cégeket, hogy megfelelnek ezeknek az előírásoknak. Az előírások azok sosem mennek le technikai szintig, tehát nem írják elő, hogy ott milyen tűzfalnak, vagy pontosan milyen eszköznek kell lenni, és mit kell védeni. Ott elvárnak ilyeneket, hogy mint üzletfolytonosság, meg biztonság és riportolás és incidenskezelés és társai. Ezt mivel oldod meg, az már a mérnököknek vagy a konkrét cégnek a feladata, hogy ezt hogy tervezi meg, és mi az, amivel el akarja
végezni. Amiről beszélt, hogy ez leállással járhat, azért most már nagyon sok olyan rendszer van, amit be lehet rakni úgy mellé, tehát nem akasztom meg a folyamatot, meg nem inline kötöm be az eszközöket, tehát nem a meglévő vonalakat szakítom meg és beteszem, hanem gyűjti az adatokat párhuzamosan azzal, ami ott zajlik egyébként, és abból csinál feldolgozásokat, és akkor majd abból tud visszahatni a működtetett rendszerekre. Tehát ezt is meg lehet csinálni, és ez az igazán jó módszer. Tehát amikor megszakítom és úgy rakom bele, az tényleg mindig egy leállással jár. Ez most egy mellékszál, de tényleg az OT-ban a folytonosság az egy rendkívül kritikus feladat. Tehát általában ezek a gyárak nem olyanok, vagy az üzemek szerelő sorok nem olyanok, hogy le lehet állítani, és akkor 5 percig állítanom újraindítom. Ha leállítottam, egy módosítás volt benne, akkor újra kell érvényesíteni, vagy ellenőrizni, validálni, és hogyha mindennek megfelelt, akkor egy elég hosszadalmas procedúra, amíg újraindul az a gyártási folyamat. Tehát ezt azért nehéz így megszakítani, frissíteni, cserélni benne dolgokat. Visszatérve arra, hogy mik az elvárások, vagy ki az, aki ezt indikálja, igen, majd amikor megvan ennek a NIS2-nek a pontos szövegezése és a magyarázata, vagy a magyarázatai, akkor abból lehet majd pontosan tervezni, hogy milyen szintig kell lemenni, és hova kell, milyen elválasztások, vagy milyen biztonsági megoldásokat kell, és milyen szintre telepíteni. Oké, tehát az egyik legnagyobb kihívás lesz hamarosan, gondolom még az idén, ennek az újfajta ellenőrzésnek való megfelelést előkészíteni. Milyen más kihívások vannak, vagy milyen gyakori projektek vannak mostanában? Ja, ami fontos, hogy naplózás, tehát az ennek a... De hogy így 2024-ben ez még egy gyakori projekt, hogy vagy nincs jó naplózás, és csináljunk egyet. Igen. Jellemzően tényleg azt hittem volna, hogy ez már így azért... Jellemzően igen. Naplózás, riportolás az egy érzékeny téma, tehát általában azért ezek drágák, vagy relatíve drágák a rendszerek ahhoz képest, hogy mi az, amit kap érte. Tehát ezzel konkrétan nem előzöl meg egy ransomware-t, meg nem fog tőle gyorsabban szaladni, vagy gyorsabban gyártani a gépsor. Viszont szükséges ahhoz, hogy lásd, hogy voltak-e incidensek, erre hogyan tudtál reagálni, hogyan tudod legközelebb megelőzni, lásd a szűk keresztmetszeteket esetleg, tehát gyártás kapacitás tervezésben fontos ez az információ. Viszont ide jön még egy gondolat, ezt ne engedjétek meg nekem, hogy elmondjam, hogy a naplózás iszonyatosan tárhelyigényes. És a tárhelyigény mellett kell egy felkészült személyzet, aki ki is tudja értékelni a megkeletkezett logfájlokat. És itt most, ha megengeditek, akkor ezt a gondolatot behozom, mert ha már is kezdtünk, akkor AI-ozzunk is. Tehát pont a napló feldolgozáshoz tartozó AI kutatásokat végzik most éppen a Miskolci Egyetemen. Mert hogy azt kéne megnéznünk, hogy lehet ennek a különböző statisztikai módszerekben a hibahatárokat ide-oda tologatni, hiszen egy incidens az lehet hibahatáron belül, meg azon túl is. Tehát, hogy ez ha minden adásban elmondom a HR, tehát hogyha a HR-es gépe hajnal 3-kor 10 terra adatot tolt föl, de tudjuk, hogy miért, akkor az nem baj. Viszont ha nem tudjuk, hogy miért, de feltölti, az meg lehet baj. Ez statisztikai hibahatáron belül maradhat, meg küldhet log eredményt is. És most visszaadom a szót, csak egy ilyen kis kiegészítő értelmezés. Igen, általában ezek a loggyűjtő rendszerek képesek úgynevezett baseline-okat létrehozni, tehát mi az a normális forgalom, és mi az, ami ettől eltérő. Általában machine learning, meg az AI-ok is így működnek, hogy mi az, ami normális. Ugye van ennek egy tanuló fázisa, ami megtanulja, hogy mi az a normál üzemmenethez tartozó adatforgalom, csomagméret, vagy bármi hasonló informatikai adat, és akkor ebből csinálnak baseline-okat. És hogyha ettől eltér valamilyen mértékben, akkor küldhet különböző szintű riasztásokat különböző szintekre, és akkor abból viszont tényleg el kell tudni dönteni, hogy hogyan reagáljunk erre. Tehát a loggyűjtőkhöz általában tartozik reporting rendszer, és mindenféle színes, szagos, szép riportokat tudunk generálni, de nem adnak javaslatokat, vagy nem mutat rá a problémára, hogy na ott akkor 2 biten hiányzik valami, hanem ezt aki a logokat értelmezi, vagy a riportokat elemzi, annak kell tudni ezt feldolgozni. És akkor itt még bejöhet az AI, de az AI-t meg használni kell valakinek. Tehát akkor arról beszélnek, hogy az AI elveszi a munkánkat, igazából nem. Az AI majd AI tudni kell használni, és aki használja az AI-t, annak a munkáját nem veszi el, csak beáll közénk. Igen, egyébként ez egy nagyon jó példa, ez a felhasználási eset, tehát hogy ott van a report, de nem ad javaslatot. De az AI az közelővel fejlesztik ezeket a megoldásokat, hogy adjon javaslatot is, mert
hogy azt a tudást, amink van ezen a szakterületen, ebben a szakmában, azt nagyon könnyen meg lehet etetni ezekkel a szoftverekkel. Laciék is dolgoznak együtt olyan céggel, aki kifejezetten a kockázatkezelési módszertanhoz fejleszt ki különböző szoftveres környezeteket, ilyen GRC szoftverek ezek, és hogy ezekhez érkezének ugye a naplófájlok, benne lehet a lehetőség már az elemzésben magának az AI-nak, csak hogy amit például, akkor most fordítsuk meg, mert én arra vagyok ám kíváncsi, azért próbálok egy kicsit ilyen kitekintést, hogy Laciéknál ott mondjuk ott van a szoftver, GRC, benne van minden információ, kockázatkezelés. Apropó ezt a GRC-t, ezt meg tennéd, hogy magyarítod a hallgatóink kedvéért, hogy mi ez a rövidítés? Nagyjából a kockázat alapú üzletvitelvezetéshez tartozó gondolat, és akkor ennek van egy ilyen gyűjtő szoftvere, ami kifejezetten arról szól, hogy kockázati mátrixokat próbál meg felállítani arra vonatkozóan, hogy melyik az 1-es számú, 2-es számú, 3-as számú prioritás, amit meg kell változtatni. Nagyon egyszerűsíten, pongyolán fogalmazva. Hát egy egész kockázatkezelési szakmát nem fogunk egy podcast zárójelben megtanítani, ezt nem várhatja el senki. De hogyha mondjuk Lacitól megkapjátok ezeket az információkat, most üljünk még a disztribútor oldalán, megkapjátok ezeket az információkat, a számotokra hasznos. Tehát van a kockázatkezelés, meg a kockázati mátrixom, amiben azt mondjuk, hogy most az OTS hozzá kell nyúlnom. És megkapjátok ezt a riportot, ami jön ebből a rendszerből. Az a kérdés, hogy tapasztalatod alapján volt-e már ilyen hasonló jellegű előkészített kérdés, hogy nem. Nézd, itt van a kockázati mátrixom. Nem, hozzá még nem jutott el ilyen kockázati mátrix. Igen, ami beszéltél erről, hogy ez mekkora konfliktust tud jelenteni a gazdasági, meg a terület és a mérnökök között. Pont erre feloldás ez a kockázati mátrix, vagy kockázatelemzés, hogy értem, mekkora kockázattal jár, hogyha mondjuk történik egy ilyen incidens, ennek mennyi a valószínűsége, mekkora kárt fog nekem okozni. Mivel tudom ezt megelőzni, mennyibe kerül. Hogyha mondjuk 100-szor annyiba kerül megelőzni, mint amekkora kárt okoz, akkor nyilvánvalóan nem éri meg. De hogyha összemérhető egy ilyen károkozás értéke vagy számadata a megelőzésre fordítandó összeggel, akkor célszerűbb beruházni. Nyilván ez nekünk is segítség arra, hogy tudjuk, hogy milyen rendszert tudjunk tervezni, tehát nagyon sok paraméterből kell dolgoznunk, tehát az, hogy mi a rendelkezésre állási mutató, milyen sávszélességeket, vagy milyen műszaki paramétereknek kell megfelelni egy rendszernek. Tehát nyilván nem a legdrágábbat fogjuk javasolni, hanem arra a feladatra éppen elegendő legjobbat, tehát ami túl teljesíti azt, vagy picivel túl teljesíti, vagy pont teljesíti azt, amire szükség van műszakilag. Tehát nem fogunk egy csillivilli vagy $100,000 eszközt adni, amikor elég egy $2,000 is, mert ez senkinek sem jó, tehát fölösleges, hogy ott álljon, működjön. Ebbe saját magunk is belefutottunk, hogy egy akkora eszközünk volt raktáron, amit használjuk ezt, csak annak az éves előfizetése az olyan horribilis volt, hogy abból 2 kisebbet meg tudtunk venni 3 évre nagyjából, tehát ezek nem éri meg, hogy nagyot adjon meg ugye ez visszaüt ránk, tehát lehet legközelebb akkor nem tőlünk fogják ezt venni, hogyha de mennyire egységes ebben a szakma? Tehát, hogy mennyire kell késhegyre menő vitákat folytatni biztonsági meg teljesítmény problémákra adott megoldások kapcsán, vagy ezek ilyen tankönyvszerű dolgok, hogy nem tudom, így kezeld a kockázati mátrixodat, mint az Így neveld a sárkányodat című filmben, és akkor előveszem azt, hogy ha ez van a Matrixban, akkor ilyen megoldás, az nem lesz csillagromboló, és az jó. Tehát, hogy mennyire kiforrott ez szerinted? Most a kóklereket hagyjuk a valóban szakemberek terén. Nagyjából kiforrott. Ugye van, amikor javaslunk valamit, és az nem megy át a büdzsén, ami véges, tehát van egy kötött büdzsé. Ha nem fér bele, akkor hiába mondja a mérnök, hogy az kell, akkor mögé kell tenni, hogy akkor ennek mekkora a kockázata, ezt bevállalja az adott cég, vagy sem. Ez ő dolga, ő döntése, ezt mi leírjuk, vagy elé tárjuk, hogy ez így működik, vagy ezek a kockázatai, ennyi. Tehát ez olyan késhegyre menő vitákat ritkán szoktunk folytatni szerencsére, legalábbis mi disztribútor oldalról, tehát mi azért elég precízen dolgozunk, és azt adjuk, amit igazándiból tőlünk kérnek. Lacival nagyon sok részen keresztül beszélgettünk arról az üzleti tervről, és ennek az üzleti tervnek van egy ilyen kockázati része, de hogy magának a kockázathoz tartozó ilyen megvalósítás, meg büdzsétervezésnél, az nagyon érdekes, hogy kockázattal arányos-e a védekezés, amit be akarunk vezetni. Ugye ezt is pár adásban már így volt róla szó, hogy mit is jelent ez a kockázattal arányos védelem. És most
köszönöm szépen, hogy ezt elmondtad, hogy ez a kockázattal arányos védelem, ez mennyire fontos, mert az egyiknél egy darab eszköz, de nem tudod megfizetni csak 1 évre, a másiknál meg 2 darab eszközt tudsz megfizetni 3 évre. Tehát a kockázattal arányos védelemnél nem biztos, hogy a legdrágább eszközt kell megvenni, de valamilyen eszközt kell venned ahhoz, hogy ez jól működjön, és abból a büdzséből akár 2 is lehet. Tehát köszönöm szépen, én ezt szerettem volna kiegészíteni, az üzleti terves rész kockázattal arányos védekezését. Igen, tehát nem kötött táblázatokból dolgozunk, és akkor gépbe beadjuk az inputokat, kijön az eredmény, és akkor azt oda toljuk, hanem azért gondolkodunk, hogy mi is lenne a legjobb, és nagyon sokszor vissza is kérdezünk, hogy pontosan mire van szüksége. Tehát kapunk egy paraméterezést, ami lehet bármi, vissza kell kérdeznünk, hogy akkor ez pontosan mire is van szükséged, és lehet, hogy ebből egy más eredmény fog kijönni, vagy legalábbis pontosabb és testre szabottabb eredmény jön ki, mint az ilyen. Ezt nagyon szeretném aláhúzni, mert követendő magatartásnak tartom. A mai napig futok bele olyan ajánlatokba, amit a cég úgy ad, hogy itt van a kompakt, és itt van az advanced verzió, ennyibe kerül, és leírja részletesen, hogy mit tud. Hát és ebből nem lettem okosabb. Nem, egyáltalán nem. És az érdekes, hogy a Laci Óbudai Egyetem doktorandusza és innovációval foglalkoznak. Na most amiről most beszéltek, az az innovációs költség. Tehát azt lehet megspórolni. Tehát innoválni lehet új technológiákat, hogyha én ezt jól találom ki. De erről szerintem Laci tud többet mondani. Igen, ezt még nem hívom innovációnak, amikor valaki ad egy olyan ajánlatot, ami előtte kérdések és válaszok sorát. Nem erre gondoltam, hanem amit megspórolsz. Fel. Azt mire tudod elkölteni. Na, de még mindig most is szeretnék időt szakítani rá, hogy megismerjük egymást egy kicsit, mint embert is, ne csak mint szakembert. És arra gondoltam, hogy felteszek egy kérdést, ami még nem volt. Ha már ilyen jubileumi 25. felvételen ülünk a Digit Podcast stúdióban, hogy álltok a gyűjtésekkel, gyűjteményekkel? Van egy gyűjtőszenvedélyetek, vagy volt korábban bélyeg, makett, bármi? Még egészen gyerekkoromban igen voltak. Repülőmodelleket gyűjtöttem meg, vagy rövid ideig modelleztem is, de ezeket a műanyag repülő maketteket raktam össze, és gyűjtöttem. Kártyák, ugye kártyanaptárakból volt rengeteg, paksaméta, nem is tudom micsoda. Meg van még, mert... Nincs, ezek nagyon régen eltűntek különböző költözések, meg mozgások során. Tehát meg az ember ezt nem tartja, hogy van egy korszak, hogy a kamaszkorban, amikor ez nem érték, tehát akkor ez így kirepült, nem tudom, gyújtósnak használtuk, vagy a csoda tudja, de hogy ezek elfogytak. Aztán most, amit gyűjtünk, azok bot és kavics gyűjtemény a kislányom által, tehát így a előtér az tele van ilyenekkel, de ő minden gyűjt, tehát kagylókat, csigákat és üveggolyókat, és nem tudom miket. Ja, igen, üveggolyó gyűjteményem is volt. Az sem maradt meg, de most újra gyűjtjük. Ezt a kártya naptárt, ezt sajnálom, mert nekem meg ez maradt meg. Egyébként gyerekkoromban volt egy pici bélyeggyűjtős időszak is, így nagymamámmal együtt, még az egy ilyen közös program volt azt nézegetni, meg hát volt egy-két fajta ilyen kártya is, de abból semmi nem maradt meg, a kártyanaptár megmaradt, és ezt a mai napig szeretem, és az nyűgöz le leginkább egyébként, hogy a mai napig nyomtatnak kártyanaptárokat, hiába iPhone, meg egyéb okos telefonos képernyők. Zoli? Hát, ha meg lenne a kártyanaptár gyűjtemény, abban még egy 1954-es fém lapra nyomtatott kártyanaptár lenne megtalálható, de nem emlékszem, hogy kinél landolt. Ezt nem tudom megmondani. Nálam is a költözések sora az egy kicsit elvitte ezt a fókuszt. De amit nem hagytam abba a mai napig, ez a makettezés és a repülőgépek és hajók összeállítása, tehát ez nekem van egy ilyen komplett szobám, ami így tele van a különböző makettel. Nincs összerakva. Tehát ez egy fontos dolog, hogy még dobozban van. Az összes? Hát csak nem. Nem az összes van dobozban, van, ami elkészült, viszont nincs több hely. Tehát, hogy azért nem készült tovább, mert fizikailag nincs több hely. De összerakva több helyet foglal ezt. Hát nem tudom. Ezt sem megerősíteni, sem cáfolni, nem tudom. De sose próbálsz. Még nem derült ki. Ezt még nem sikerült megállapítani, hogy melyik foglal el több helyet. De hogy én ezt a makettezős világot, ezt nagyon szeretem. Benne vagyok különböző ilyen makettes Facebook csoportokban, meg a Mosómagyaróvári ilyen legnagyobb makett kiállításra azért ugye az ember el szokott látogatni, vagy legalábbis én el szoktam menni. Úgyhogy nekem ez megmaradt gyerekkoromból, mint szenvedély is, meg hát én szeretem tényleg.
És a bevezetőben említettem, hogy Zoltán körülbelül 30 éve foglalkozik az informatika működtetésével, és ennyi idő alatt nyilván megéltél néhány technológiaváltást, vagy akár paradigmaváltást is. Mi a titka szerinted a személyes megújulásnak a te szakmádban? Honnan merítesz erőt a folyamatos tanuláshoz, meg hogy óvod meg magad a kiégéstől? Különböző időszakokon estem át így a szakmám, vagy a pályafutásom során. Volt, ahol folyamatosan tanulni kellett, és újabb területeken vizsgázni, vagy nyomon követni azt, hogy mi változik egy adott területen, és frissíteni a vizsgákat. Volt egy időszak, amikor erre nem volt lehetőség, tehát ott terveztünk folyamatosan, és nem volt szükség arra, hogy napra kész legyek. Ez általában zavart, tehát az nekem nagyon rossz volt, hogy nem tudtam magam szinten tartani, vagy fejlődni a technológiai fejlődésekkel. Szerencsére most olyan helyzetben vagyok, hogy rendszeresen kell új dolgokat tanulnom, új dolgokból vizsgáznom, minősítéseket szerezni, gyártói és egyéb, tehát például OT, security és hasonló minősítéseket, tehát ezeket folyamatosan napra készen kell tartani. Nem mondom, hogy könnyű, szerencsére ez nekem könnyen megy, hogy gyorsan tanulok, aztán gyorsan felejtek is, tehát azért mindig vissza kell mennem és ismételni, hogy ezek megmaradjanak, beépüljenek. De ilyen gondom hál' Istennek nem volt, hogy nem tudtam volna valamit megtanulni. Amikor úgy hozta az élet, akkor ez megtörtént. Meg én is igyekeztem olyan helyekre kerülni, ahol tényleg szükség van arra, hogy fejlődhessek. Úgyhogy... Kiégés volt az életedben, vagy a szakmai munka során? Olyan volt, hogy valamilyen munkakörből, cégből elegem lett. Egy 2,5 év után, és azt mondja, hogy na jó, akkor eddig és ne tovább. Mit mondjak, ez egy államigazgatási cég volt, államigazgatáshoz közeli informatikai cég volt, egy jelentős, nagymértékű cég. Nagyon nem tudtam azonosulni azokkal a folyamatokkal, amik ott mentek, tehát szakmailag sok minden jó volt benne, ott pont nem volt meg ez a tanulási lehetőség, tehát tanulási és vizsgázási lehetőség, de egyéb szakmailag, tehát tervezésileg nagyon jó volt, tehát nagyon komoly hálózatokat terveztem, meg nagyon komoly hálózatok megvalósításában voltam benne, viszont az egész folyamatmenet, ahogy ez így történt, a rengeteg bürokrácia, ahogy elakadtak ilyen tervek, az nagyon nem volt az én pályám, úgyhogy onnét léptem, de mindig volt lehetőség, tehát mindig ez nagyon ritka volt az, szerintem egyszer sem, amikor én nekem kellett keresnem új helyet. Általában mindig volt vagy tartalékban, vagy akkor, amikor éppen kellett, akkor sikerült. Beszéltünk még a bevezetővel kint a Synergonról. Az is pont egy ilyen szituáció volt, amikor benyögték, hogy nagyjából most vége lesz. Abban a pillanatban, vagy előtte fél órával kaptam egy másik ajánlatot, ami hasonlóan jó volt, vagy még jobb. Tehát ez így mindig bejött, vagy valaki megkeresett, hogyha mennék-e oda. Mondtam, hogy most nem, mert jól érzem magam az adott helyen, és amikor pont bejött ez a kiégés jellegű váltani akarás, akkor volt kit felhívni. És akkor mondták, hogy természetesen azonnal, és akkor nagyjából azonnal kezdhettem. De jó. Ez mindig jót tesz a mentális egészségnek, amikor az embert felhívják, hogy... Ez tud pozitív hatással lenni. Igen. Ez egy biztonságot ad. Tehát tényleg azt azért úgy érzem, hogy most már nem vagyok fiatal, tehát azért a fiatalabb mérnököket keresik, de azért még mindig jönnek megkeresések, vagy mindig azt érzem, hogy azért biztonság vagyok. Bár most nagyon jól érzem magam a jelenlegi helyen, tehát ezt is nem reklám, meg nem túlzás tényleg. Tehát azt mondom, hogy ez jó, hogy mondod ezt a fiatal, meg idősebb generációt, mert a következő felírt kérdésem is ehhez kapcsolódik, hogy ugye a Digit Podcastban annak örvendhetünk, hogy a hallgatóság az vegyes. Tehát hallgatnak minket nagyvállalati befutott, meg tapasztalt szakemberek, éppen úgy, mint juniorok, vagy KKV cégvezetők, akár startupperről is hallottam már. Amiről itt beszélünk, az OT világa, ez mennyire csak a nagyvállalatok játéka? Van statisztikátok arról, hogy hány cég használja ezeket a megoldásokat, mekkorák ezek a cégek, és ez esetleg hogyan változott az elmúlt években? Nekem nincs ilyen statisztikám, amire hivatkozni tudok, az a NIS 2 irányelv, ahol meghatározták, hogy körülbelül 2600 céget fog ez itt érinteni Magyarországon. Ből nyilván vannak nemzetközi, meg hazai cégek is, azért ez egy jelentős szám. De ez mondjuk azt hogy kell elképzelni? Tehát tavaly, amíg nem volt NIS 2, addig mondjuk ez hány céget érintett, és akkor most abból lett 2600 hirtelen? Vagy lesz megfogtál erre szeretnék én egy picit ilyen kiegészítő gondolatot, hogyha megengeditek hozzádobni.
NIS 2-höz tartozó szabályozási környezetünk eddig is volt. Tehát a NIS 2 az egy irányelv, amit az Európai Unióban azért 2, mert már volt a NIS. Ezen kívül Magyarország szerintem a legjobban szabályozott része ennek. Most ne kelljen felsorolnom paragrafusokat, törvényeket, 50-es törvény, nem 50-es törvény, melyik informatikai szabályozás vonatkozik ide, mert szerintem elvesztenénk a hallgatókat. 2023/23-as Kibertan TV. Köszönöm szépen, igazán. Tehát, tehát volt egy szabályozási környezetünk, ami változott, hogy egyrészt ezekhez a típusú cégekhez kell egy biztonsági besorolás. 1-es, 2-es, 3-as. Miután megvan ez a biztonsági besorolás, ezeket a típusú besorolásokat és azokat a cégeket, amik megfelelnek ennek a 2300-600 darab cégnek, be kell jelenteni. Tehát, hogy eddig nem voltak bejelentve, és nem volt ellenőrizve az a típusú beszállítási értéklánc, amiben már a beszállítóknál is előfordulhat, hogy be kell őket jelenteni. Így lett belőle Lajstrom, így lett belőlük ez a 2000 akárhány száz. Tehát ez most egy nagyon rövid összefoglaló, nem feltétlenül szakmai összefoglaló, ez csak egy ilyen pongyola, hogy eddig is volt, most a bejelentési kötelezettség miatt feltételezhetően ennyi van, és azért, mert azoknak a kiírásoknak, amit a NIS 2 tartalmaz, azok a cégeknek meg kell, hogy feleljenek, plusz a beszállítóknál is, a tevékenységi köröknél érdemes végignézni, hogy mi van benne. Oké, tehát akkor ez a nagyok játéka, de van egy-két beszállító ezek mögött, a nagyok mögött, akinél szintén ez előkerült. Noha lehet, hogy ő nem olyan nagy. Ez lehet egy KKV is. Tehát, hogy én azt szeretném mondani, hogy... Spéci KKV, aki egy nagyon konkrét alkatrészre specializálódott, amit viszont egy nagy vállalatnak gyárt, aki nagyon nagy ügyfele, akkor az valószínűleg érinteni fogja ezt. Jó, de most akkor nézzünk rá még a szektorokra is egy kicsit, hogy hagyományosan ugye eddig is azért emlegettünk példákat, tehát az autóipar, akár a gyógyszeripar eszünkbe juthat, de hogy vannak-e olyan szektorok, akiknél mondjuk mostanában terjed el valamilyen okból, mert most van digitalizáció, vagy most lett nagyobb fókusz nekik, vagy nem tudom, kikényszeríti a nemzetközi verseny belőlük, hogy ők is foglalkozzanak többet az OT-nek a biztonsági oldalával. Például új szektorként jelent meg a postai szolgáltatások és futárszolgáltatások, vagy futárszolgálatok. Ők mondjuk kevésbé OT környezet, tehát náluk ugye nincsen gyártás, mit tennénk OT-nak, ahol a fizikai működtetés megjelenik. Tehát ugye az elején beszéltünk. Hát ez egy nagy raktárban biztos, tehát nyilván nem a kisboltban, ahol átveszem. Hát a logisztikai központokhoz tartozó dolgok esetleg lehetnek ide kapcsolódó. Kamerarendszerek, biztonsági beléptető rendszerek, ezek mindenképpen a részei. De mondjuk már az áru átadásnál ez a kis kézi aláírós tudsz, az meg már nem. Hát azt most kérdés, hogy az IT vagy OT, az már inkább az IT része. Tehát az OT része az, ami tényleg a fizikai működtetést és ellenőrzés vagy adatgyűjtést végzi konkrétan. Tehát a villamos energiában, ugye az egy régi terület, a nagyon régóta szabályozott, mindenféle szabályzások vannak, beszéltünk a gumiabroncsgyártásban, amiről konkrét tapasztalatom van, hogy ott is SCADA rendszerek működnek, és ezen keresztül megy az üzemirányítás és a gyártás ellenőrzése, még a gyártás folyamatnak a vezérlése. Ugye új területek, igen, a futár, az, talán még ivóvízellátás. Igen, ez kritikus infrastruktúrák esetén jött még be pluszban, hogy akkor ezt hogy lehet még szabályozni, de az ivóvíz az konkrétan kritikus. Igen, de abban egyetértek, Zoli, hogy itt Magyarországon szerintem ebben korábban is elég jó helyzetben voltunk, ennek az informatikai biztonságát nagyon komolyan vettük. Jó, egy ilyen keresztkérdés, hogy van-e valami, amiről nem beszéltünk, de mondjuk úgy készültél, Zoltán, hogy ezt úgy jó lenne átnézni. Szerintem minden szóba került, amiről én előtte készültem, meg gondoltam, hogy szóba kerülhet. Ugye annyi még egy kiegészítés, ez a NIS 2, ez nem csak az OT-ra, ez IT-re is vonatkozik. Tehát akinél nincs OT, például futárcégeknél szerintem kevésbé, tehát a motorok vezérlése még nem ezen keresztül megy. Tehát az egy kifejezetten IT, tehát ő rájuk is vonatkozik. Itt az OT az egy plusz kiegészítés, vagy egy plusz terület, ahol ennek meg kell felelni. Hadd tegyek fel itt egy keresztkérdés, hogy ugye nagyon erősen jönnek a drónok a kiszállításban is, és vannak városok, ahol már élesben működő rendszerek vannak, ahol a last mile, tehát az utolsó, az ajtóig terjedő kiszállításban drón végzi a feladatot. Az a kérdésem, hogy az OT-nak számít?
vagy az egy IT eszköz? Vagy precíziós mezőgazdaságnál ugyanez a kérdés. Igen. Ez egy jó kérdés. Ez egy nagyon határmesdje, de azt gondolom, hogy OT. Ugye itt azért felmerül a személybiztonság is. Tehát egy drón azért egy veszélyes üzem. Bizony. Rá tud esni bárkire. Nem véletlenül van légirányítás mögötte. Igen, tehát gazdasági, anyagi és személyi kárt is tud okozni, tehát az érzékelői mindenképpen, tehát az már a OT környezethez tartozik, de igazándiból az operational technology gyártáshoz közeli terminológia volt. Nem teljesen tiszta még, hogy mi az, ami hova tartozik, meg ugye folyamatosan változik. Tehát ezek a területek azok, amik most jelennek meg, és folyamatosan fejlődnek. A hagyományos OT-ban ilyenek nem szerepeltek nyilvánvalóan. Tehát ott a PLC-k, meg a szelepműködtetés, és a hőmérők, és a társai, de ezeknek egy jelentős része ugye beépül valamilyen korszerűbb formában, például a drónokban is. Nekem itt most jött egy kérdésem, ami így a beszélgetésből, hogy ugye van az OT, meg az IoT. Tehát, hogy ne értsétek félre, meg nem viccelni szeretnék, hanem nagyon komolyan érdekel most az, hogy igen, ez én voltam, Laci. Mondjuk egy talajnedvesség vizsgálat. Ugye? Az ebből a szempontból információkat küld Wi-Fi-n keresztül, de ha úgy tekintünk rá, az egy következő generáció. Ezt jól érzékelem, hogy az OT következő generációja lehet az IoT-ból érkező információ? Kérdőjel. Nem biztos, hogy tudod rá a választ, csak kérdezem. Jó, a definíció szerint ugye az IoT az Internet of Things, tehát a dolgok internete. Lehet a OT-ban is ilyen, hogyha az érzékelő, vagy az a berendezés az internetre, tehát TCP/IP működik, Wi-Fi-n, vagy bármilyen hasonló, tehát internetes protokollt használ, vagy interneten keresztül elérhető és működik. A jelentős részük azért nem ilyen, tehát azért nagyon kell ezeket védeni, ne lehessen hozzáférni, tehát ne bedobunk itt egy TCP/IP csomagot, és akkor a gyártósoron kijön a alumínium fröccsöntőből, de hogy ugye, és megkülönböztetünk tehát ipari IoT eszközöket, ami IIoT, megrövidített, tehát az Industrial Internet of Things, ami pontosan ezt fedi le, hogy azok a ipari eszközök, amik internetre csatlakoznak. De hogy igen, ez egy átmenet megint csak a hagyományos, szeparát OT és az IT között valamilyen módon, valamilyen szinten. Előbb-utóbb biztos, hogy az lesz, hogy nem is a gyártó közeli, meg nem is az ilyen nagyon biztonságosan védett eszközök, de hogy egy csomó minden érzékelő és szabályozó az interneten keresztül elérhető lesz. Gondoljunk az okos otthonra. Tehát az például tipikusan ilyen példa, hogy ott is méred a hőmérsékletet, beavatkozol a fűtésbe, hűtésbe, ventilátorokba. Ott ezek IoT eszközök, de nyugodtan nevezhetjük ipari eszköznek is, mert hogy tényleg olyan berendezéseket működtet, amiből akár még gazdasági vagy személyi kár is keletkezhet. Tehát ezeket. Tulajdonképpen elérkeztünk az utolsó kérdésünkhöz, amit föl szerettünk volna tenni a jövővel kapcsolatban, hogy, és ezt tőled is kérdezem, Zoli, ugyanígy, hogy milyen technológiai fejlődésre számítotok mondjuk a következő 2-3 évben, amit majd le kell fordítani a tanulás nyelvére, mik így a főbb trendek, amik látszanak, illetve nálatok, Zoltán, a gyártó, a Fortinet, ő megosztja egyébként a saját világszintű kutatásait, várakozásait ez ügyben? Én kezdem. Vannak ilyen vagy fejlődési irányok, vagy fejlesztési irányok. Az egyik ilyen az OT Security, ami egy rengeteg például Fortinet eszközbe beépült, kezdve a tűzfalakontól kezdve a loggyűjtésig, a SIEM, tehát az Incidence Management rendszerekig. Vannak automatizmusok, tehát automatikus választ, ez a SOAR rendszerek, amik automatikusan képesek válaszolni az incidensekre és beavatkozni. Tehát a OT-nak az egyik alapeleme ez a Network Asset Control, tehát amikor érzékeled, hogy a hálózaton milyen eszközök vannak, és tudod őket azonosítani, jogosultságokat tudsz hozzárendelni, tehát ezek folyamatosan fejlődnek, és folyamatosan integrálódnak be az új termékekbe. Ezekről kapunk, ha nem is sokkal előre egy forecastot, de azért így valamennyire látjuk, hogy mi az, ami most éppen a úgynevezett divatirányzat, vagy mi az, amire számítunk, hogy működni fog, vagy szükség lesz rá.
Ugye sok ilyen van, amikor ez nem valósul meg. Beszéltünk itt a IP6-ról, vagy IPv6-ról, amire azt mondták, hogy az IPv4 az halott és kifutott, és az meg fog állni. Én nem látom még az IPv6-ot, hogy az annyira elterjedt volna. A szolgáltatóknál igen, egyébként pedig nem. Tehát még él a világ IPv4-jel is elég jól. Tehát, hogy aztán ez tényleg merre fog menni, és mi lesz ebből, ami megvalósul, azt azért nem lehet látni. Vannak ilyen irányelvek, amik megjelennek, és szerintem minden cégnél, tehát én folyamatosan kapom a különböző információkat, hogy ki milyen rendszereket fejleszt ebben a témakörben, hogy ezek a NAC, tehát a hálózati kontroll, vagy a loggyűjtő, elemző, feldolgozó SIEM rendszerekről. Tehát folyamatosan fejlesztik ezeket, és megy előre a világ. Hát most így nagyon jól összefoglaltad, tehát hogy nehéz még egy pár olyan dolgot hozzátenni, hogy... Nem akarom elvenni a kenyered. Miért? Hogy én foglalok össze. Nem, ez teljesen jó volt. Tehát én pont azt szeretném mondani, hogy egy dolgot nem lehet tudni előre, nincs jós gömbünk, és hogy a jós gömbben nem tudjuk megmondani, hogy kell újra tanulnunk a világunkat. Mert most újra tanuljuk a világunkat. Van hozzá egy ilyen kis vicces kis AI nevezetű dobozban ülő kis manó, amit most mindenkit foglalkoztat, és akkor ehhez próbálunk különböző szabályozásokat tanulni, de hogy még nem értjük, hogy mit kell újra tanulni, mert hogy az AI azért az nagyon jó, hogy az összes adatot beadom, ő megrágja, és kiköp egy új trendet, vagy egy új prognózist, hogy hogyan és milyen irányban kéne fejlesztenem azt a típusú gyártósort. Tehát én emlékszem arra, amikor először bejött a CAD szoftver, és a CAD szoftverben a gyártósort le lehetett modellezni. És egy 15%-os, a palackon 15%-os elforgatás és megtartás jelentette azt, hogy nem kellett födémet kivágni. Ugye? Tehát azért ez egy jelentős költség. Amikor egy új gyártósort be akarok tenni egy új helyre, akkor ez a CAD program le tudta modellezni, hogy mekkora elfordítás mellett nem kell a tartógerendát átvágnom, kiváltanom, födémszerkezetet módosítanom. Ugye a BIM designnal jött be az, hogy most már egy nem létező területen csak szoftveresen meg tudom nézni 3D-ben, hogy hol mennek a csövek. Most ehhez képest fogom tudni ezt az egészet kombinálni azzal, hogy lesz biztonságos. Hogyha más nem, a fizikai biztonságot fogom tudni garantálni, igaz? És akkor ehhez jön hozzá az, hogy a különböző kockázati mátrixok GRC rendszerekből érkező adatait, az OT eszközökből érkező és vagy IoT eszközökből érkező adataival párosítva fogunk tudni elképesztő mennyiségű információt a fejlesztéshez felhasználni. Én ezt látom. Ez az elképesztő mennyiségű információkora. És az elképedésen kívül nem árt némi hasznos tevékenységet végezni ezekkel az infokkal. Hát ahogy a rajzfilmek végén is hallottuk, ez van, srácok, amit egyébként helyesebb lenne úgy fordítani, hogy ennyi volt, srácok, de hát ez most már így égett be a köztudatba. Zoltán, köszönjük, hogy kiléptél a mérnöki komfortzónádból, és beléptél a Digit Podcast. Köszönöm szépen én is, hogy itt lettem. Köszönjük, hogy itt voltál, és Balatonalmádiban találkozunk. Mindenképpen.